Várjál még. Te mikor szkandaloztál utána Ákos? Ezért suriba. Jó, hogy nem innen indítunk meg. Na mehet egyébként a felvétel. Mehet. Mikor mehet? Húha, ott jönnek az erek. Dupla biceps. Várjál, kiszakadt, hallod? Ne. Kiszakadt a alja. Állj meg. Kiszakadt az alja. Nem ott, hanem ott. Mondtam, hogy kiszakadt. Mi a fasz van? Szkolderoztak. Ki nyer? Nem tudom, de azért az... A Johnny Walker a csillag, az biztos, hát az egyben van ott. Nem már én is skandelozni akartam, bassza meg. Ez még Fordítsuk meg. Minden rajta van. Elég kicsi a stripli amúgy tényleg. Mondja, hogy várjál, kiszakadt, erre belerugott ebbe a szarba, aztán ki is burult az egész a falból. Hol nyomtátok, bazd? Így. Hát azt látom, mert itt a végében is oda leszakadt. De az off-nim belementőleg szilárd. Amikor meg mentünk a kútra, te még azt mondtad, hogy ne nyissuk ki az ajtót, mert abban van a szomszédban. Szerintem az a hetediktől az meg az elsőig hallott. Én gyorsan leszokni, hogy Hülye a vanom, nem volt ott. Összetört valami. Á, Szerinted nem? Egyébként tényleg nem. De valami összetört. Ja, ott valami. De a hotel egyben maradt. Egy. Tovább. Ha nézem vissza. Lekapcsolhatom?